mielőtt élesben nekilátnék a vitorla összevarrásának, rájöttem, hogy még egyfajta próbát nem ártana megcsinálni. Én kipróbáltam, hogy mi lenne a megfelelő öltés hosszúság a cikcakvarráshoz, és hogy mennyire jól működik a ragasztószalagon keresztüli varrás. Viszont nem próbáltam ki pontosan azt az összeillesztés típust, azt a varrat típust, amit a sárkány vitorláján használni fogok. Tehát ahol egyszerűen át van lapolva egymáson két szomszédos paneldarab, a szélükön egy összességében 6 mm széles sávban ott van a ragasztószalag, és ezen a sávon kéne belül maradni a varrással. Egy kicsit az az érzésem, hogy a múltkori 6 mm-es cikcakköltés az túlzás ehhez, és annak meg nincsen értelme, hogy a csücskökön levő átdöfések azok olyan részre menjenek, ahol csak egy réteg vitorla van, mert akkor azok csak gyengítik az anyagot, de tartani nem tartanak semmit. Tehát meg kéne próbálnom egyrészt kifigyelni, hogy pontosan hova kell helyeznem a varrógép alá tétlemezén az anyagot ahhoz, hogy ezen a 6 mm-es vonalon maradjak, illetve hogy nem lenne jobb egy 5 mm szélességű cikcakköltés, összetett cikcakköltés. Először csak az egyik maradék darabon megnézem gyorsan, hogy 5 mm szélességre és 3 mm öltés hosszra állítva milyen lesz a varrás. Alapvetően nekem tetszik ez a varráskép. 5 mm szélességű, 3 mm öltéshosszúságú összetett cikcak. És most még azt szeretném megcsinálni, hogy ide magára a varrógép testére egy kis jelölő vonalat behúzok, ami azt fogja nekem mutatni, hogy a viszonylag áttetsző anyagon hova kell helyeznem az átlapolásnak a külső szélét ahhoz, hogy jó helyre menjen. Aztán azt remélem, hogy ez segíteni fog majd abban, hogy sikerül jól beirányítani, és a lehető legkevesebb öltés kerüljön a ragasztó csíkon kívülre. Így néz tehát ki a 5 mm szélességű és 3 mm egységnyi öltéshosszú, 3 mm-es öltéshosszokból összerakódó összetett cikcak. Ezt a varrás formát fogom használni a sárkány vitorlájához. Az eddigi próbavarrásokhoz, azokhoz egyrészt egy rózsaszín cérnát használtam, amit nem valószínű, hogy valaha bármi másra használnék, de itt a próbákra láthatósága miatt pontosan megfelelt. Az alsó szárnak pedig egy ugyanebből a márkából és fajtából egy sárga cérnát használtam, ami nagyon jó lett volna most ennek a kék-sárga sárkánynak a megvarrásához, de sajnos ebből már csak ennyi az alsó orsóra, alsó bobbingra, nem tudom, hogy hívják ezt, alsó ütyürkére feltekert cérnadarabka maradt, és a többit azt elhasználtam már korábban egy másik projekthez. Magát a vitorlát, azt így, hogy a sárgából kifogytam, egy kék cérnával fogom megvarni. A cérna tehát ugyanaz, mint amit az eddigi próbáknál használtam,
Ez egy 100-as súlyú Gütermann mindent varrónak nevezett cérna, meglehetősen jó minőségű, sima felületű, és ezért a ragasztót feltehetőleg kevésbé magába szedő cérnáról van szó. És most pedig Isten neki fakereszt, lássuk magát a vitorlavarrást. Ugyan a varrásnak a minősége is számít, de esztétikailag azt hiszem, hogy ha ott kezdem a vitorla bal oldalán, ahol többször fog kék-kékkel, illetve kék csak sötétzölddel találkozik, és nem sárgával, kevésbé lesz esetleg látható, hogyha valami nem olyan tökéletesen van megvarva. Úgyhogy itt fogom az első varrásokat megcsinálni. Ahol a vitorla színe lesz majd, azt az oldalt igyekszem nem elfelejteni mindig fölül tartani varrás közben, és az egyes varratoknál ott igyekszem mindig a szélesebb részek felől, a keskenyebb részek felé haladva varni. Nem lehet gyorsan varni, inkább tartson sokáig a munka, de legyen a lehető legfontosabb. Lássuk, milyen lett az első és talán leghosszabb varrat, lesz az okosabb lett volna egy rövidebbel kezdeni kapásból. Legelején egy cseppet begyűjte az anyagot a tű, de aztán szerencsére ez nem ismétlődött meg. Igen, az alsó szál az föl gubancolódott egy kicsit, az nem tetszik nekem.
Egyébként meglehetősen jó végig, és érdekes és örvendetes módon a legvégén, ahol ezek a alig-alig vékony kis fityegő darabkák maradtak ebből a nagyon gyenge anyagból, ott nem történt semmiféle anyagfelgyűrődés. Itt viszont a szálnak ez a gubancolódása, ez nem tetszik nekem. Megpróbálom megnézni egy varratkiszedővel, hogy van-e esély arra, hogy ezt csak úgy simán feszesebbre húzzam, és esetleg kézzel elkössem a végén, vagy pedig muszáj lesz kiszedni és újra csinálni ezt a szakaszt. Jó, alapvetően a varrásnak a nagy része az jó, de az elején a kezdő elvarrás az valahogy nem volt rendben, és utána az első 3 öltés az nem volt rendben. Úgyhogy odáig visszabontottam, és itt finoman elkötöm kézzel. Hidni. Ez a rész az egyébként majd a belépőévi alagútban nagyjából el lesz rejtve, de azért az összevarrás az legyen tisztességesen megcsinálva. Azt fogom megpróbálni, hogy most innen kifelé haladva még azt az utolsó pár öltésnyi részt azt újra csinálom. Jó, hát ez nagyon szép nem lehet, de tartani azt fog. Második nap, ettől a hosszú varrattól akarok az egyetlen vitorla belsejében végződő varrattal menni. A vitorla belseje felől, a vitorla közepe felől a útra felé.
hajlékony füstökön az elvarrás az nem megy valami szépen és tisztán. Talán egy picit jobb, hogyha nem a helyben elvarrást próbálom, amit ez a varrógép az összetett cikcakhoz automatikusan használ, hanem inkább átkapcsolom egyenes varratra, és abból megyek vissza egy párat, de azért itt is felgyűrte egy kicsit az anyagot. Mindenesetre ez sem tragédia, mert ez meg belül lesz az orr belsejében, és úgyis még itt mindenféle vastagításokat, meg erősítéseket fog kapni. Ezzel egy fél vitorla elkészült. Ez lesz majd a sárkány bal oldala. Következik a vitorla jobb fele, ez lesz a torkándik, ezt is a színe felől igyekszem varni, és a szélesebb részektől a keskenyebb részek felé haladva.
És ezzel készen van a második vitorlafél paneljeinek az összevarrása. Isten! És hogy mit tanultam az első sárkányvitorlám megvarrásából? Hát leginkább azt, hogy nem kell sietni. De azért félni sem kell tőle, nincs benne semmi ördöngösség. Nem versenykategóriás sárkányt készítek, nem is eladásra dolgozom, úgyhogy az sem baj, hogyha valahol nem tökéletesen passzol valami, és az sem, ha valahol egy komolyabb rontás javítva van. A következő epizódban elkezdem az erősítések felvarrását, addig pedig ne felejtsétek el lájkolni, feliratkozni, megosztani, stb.